Kedves közönségünk, kedves vendégeink, őszi irodalmi gálánk második részében, most a következő percekben a 100 évvel ezelőtti őszre, egy nagyon-nagyon nehéz időszakra, 1918-ra, az első világháborút lezáró tragikus összeomlásra emlékezünk. Nagy költőink Ady Endre, Babits Mihály, Gyóni Géza, Juhász Gyula, Karinthy Frigyes és Somlyó Zoltán verseivel. És a vers összeállítást követően ismét a Fét Kvartett együttes három tagja, Dohnányi Ernő Románc című darabját szólaltatják meg. Fogadják őket nagy szeretettel. Ady Endre, mai próféta átka. Alázottnál jobban alázva vizsgálom szívem, izmom, kedvem, hol a próféta őrült láza, mely felőrjönk, tombol az égre? Hát már az átkoknak is vége. Úgy szakadtunk be a pokolba, mintha korbácsra, stérítésre dühünk, hangunk sose lett volna. Öldöklő angyalai az Úrnak soha így meg nem öltek múltat. Már nem tudjuk, mit veszítettünk, nem gyilkol új vesztések gondja. Dermedett álom minden tettünk, s minden álmunk egy dermedett tett. S vagyunk ördögnél esettebbek. Már csúfja minden állatoknak Isten híres sarja az ember, és a proféták is csak makognak. Még mélyebb pokol, még több nincsen, ezt add, híres, ezt add, te Isten. Ady Endre, e nagy tivornyá. Terítve a föld, lakni tessék, tombolj világ! Most szabadult el pokloknak minden pokla rajtad, ha akartad vagy nem akartad, hollókkal és kóborkutyákkal, kész a lakoma, kész az egység. Véres bor, koponya pohárban. Hajtsd föl világ, itt ki fenékig, itt ki hősiesen és bátran, most már mindegy, most rohanj végig, végig a téboly zöldvér útján. Téboly, most már ne szemérmeskedj, szakadnak a vásznak, szakadnak. Eljött az álmot minden mindegy, esküdjünk a mindent szabadnak, bőrünk úgyis ördögök bőre, lakomázzunk s aztán előre. Ha tivornya, legyen tivornya. Olyan mindegy, élni, nem élni. S gyáva-e az ember, vagy hérosz? Olyan mindegy. Van-e tán még rossz? S van-e még tán megbecsülendő? Herold csizmám egy kicsit sáros, de jövök vígság hirdetéssel. Ordíts kapu és kiálts város. Kárhozzatok, most van a napja, s akinek van még virradatja, ne halljon meg kárhozás nélkül. Egész világ szőtje kibomlott, s én egy nyomorék fonál hurkán, még most is csak bénán zsibongok. Mit törődjünk elmúltak voltján? Terítve a föld! Lakni tessék, éljünk dögig e nagy tivornyá! Karinthy Frigyes, Struggle for Life. Pajtás, úgy fest, alul maradtál a tétel és törvény szerint. Dögödre már hién a szaglász,
s a varjú éhesen kering. Nem is a falka volt erősebb, apró vadak tángáltak el. És hogy írhádon kiosztozik most? Vére? Verép? Nem érdekel. Öklöd, mikor lecsapni kellett, mindig megállt a félúton. Jóság volt, gyöngesség. Nem értem. Félsz, gőg, szemére? Nem tudom. Talán csak undor. Jól van így is. Megnyugszom. Ámen. Úgy legyen. Inkább egyenek meg a férgek, mint hogy a férget megegyen. Juhász Gyula, új anakreonidal. Világok háborúján, holott halál az élet. Enyészet évadán, özön gyász századában, én búsvitéz utóda, szegény, szomorú költő. Én búsvitéz utóda, szegény, szomorú költő. Hadd valljam balga hittel, és boldog áhítattal az élet vallomását, hogy nagy dolog a harc, de legszebb virág a béke. Szelíden és nyugodtan jó könyveket lapozni, szép képeket csodálni, új éneket dudolni, tűnt éveket idézni, mélázni a mezőben, s gondolni holmi szépet, s a bennünk fájva fájó ember tragédiáját feledni pillanatra, csak élni, élni, élni. Élni, élni, élni. Amen. Somjó Zoltán, béke. Sem a papok, sem a királyok nem akarták, hogy véget érjen. A hullák kiszálltak a földből émeítően és fehéren. Talán maga a hold is harcolt. A sárga görbe renyhe bárdal. A sátán ebei csaholtak, csak vér kellett élőnek, holtnak. Úgy kellett néktek, embercsorda, kik széthúztak, s örre mentek. Kik jól megvagytok a pokolban, s a pokolban is csak ünnepeltek, úgy kellett néktek. Száz halál közt, a legpiszkosabb, legsötétebb. Bűzlő maszkjával itt a dögvész, és sápadt arcotok közt böngész. Gyóni Géza csak egy éjszakára. Csak egy éjszakára küldjétek előket, a pártoskodókat, a vitézkedőket, csak egy éjszakára, akik fent hirdetik, hogy mi nem felejtünk, mikor a halálgép muzsikál felettünk, mikor láthatatlan magjak él a ködnek, és gyilkos ólomfecskék szanaszét röpködnek. Csak egy éjszakára küldjétek el őket, gerenda töréskor szálka keresőket, csak egy éjszakára, mikor siketítőn bőgni kezd a gránát, s úgy nyög a véres föld, mintha gyomrát vágnák, robbanó golyónak, mikor fénye támad, s véres vizek kicsap a vén visztulának. Csak egy éjszakára küldjétek el őket, az uzsoragarast fogukhoz verőket, csak egy éjszakára, amikor gránát vulkán izzó közepén úgy forog a férfi, mint a falevél, és mire földre omlik, ó, iszonyú omlás, szép piros vitézből csak fekete csontváz. Csak egy éjszakára küldjétek el őket, a hitetleneket és az üzérkedőket, csak egy éjszakára, mikor a pokolnak égő torka
tárul, vércsorog a földön, vércsorog a fáról, mikor a rony sátor nyöszörög a szélben, s haló honvéd sóhajt, fiam, feleségem. Csak egy éjszakára küldjétek el őket, hosszú csahos nyelvvel hazaszeretőket, csak egy éjszakára, vakító csillagnak, mikor támad fénye, lássák meg arcuk a Sant folyó tükrében, amikor magyar vért gőzölve hömpölyget, hogy sírva sikoltsák, Istenem, ne többet, küldjétek el őket csak egy éjszakára, hogy emlékezzenek az anyjuk kínjára, csak egy éjszakára. Hogy bújnának össze, megrémülve, fázva, hogy fetrengne mind-mind, hogy meakulpázna, hogy tépné az ingét, hogy verné a mellét, hogy kiáltná bőgve, Krisztusom, mi kell még? Krisztusom, mi kell még? Véreim, mit adjak árjáért a vérnek, csak én megmaradjak, hogy esküdne mind-mind hitetlen gőgében, akit sosem ismert, hogy hívná a Krisztust, hogy hívná az Istent? Magyar vérem ellen soha, soha többet, csak egy éjszakára küldjétek el őket. Ady Endre, imádság háború után. Uram, háborúból jövök én, mindennek vége, vége. Békíts ki magaddal, békíts s magammal, s magammal, hiszen te vagy a béke. Hiszen te vagy a béke. Nézd, tüzes daganat a szívem, s nincs semmi nyugtot adjon. Csókolj egy csókot a szívemre, hogy egy kicsit lohadjon. Lecsukódtak bús, nagy szemeim számára a világnak. Nincs már nekik látni valójuk, csak téged, téged látnak. Két rohanó lábam egykoron térdig gázolt a vérben. És most nézd, Uram, nincs nekem lábam, csak térdem van. Csak térdem. Nem harcolok és nem csókolok. Elszáradt már az ajkam. S száraz karó a két karom már. Uram, nézz végig rajtam. Uram, láss meg te is engemet. Mindennek vége. Vége. Békíts ki magaddal, békíts ki magaddal, s magammal, s magammal, hiszen te vagy, hiszen te vagy a béke, a béke. Intés az őrzőkhöz. Őrzők, vigyázzatok a strázsán. Csillagszórók az éjszakák, Szent János bogarak a kertben. Emlékek elmúlt nyarakon, Florenc nyarán, s összekeverten. Búcsúztató őszi lidónak emlékei a hajdani párás, díszkócos tánci termen. Történt szép. Éltek és voltak, kik meg nem halhatnak soha, őrzött, elevenek és holtak. Szívek távoli mosolya reátok néz, aggódva, árván, őrzők, vigyázzatok a strázsán. Őrzők, vigyázzatok a strázsán. Az élet él és élni akar. Az élet él és élni akar. Nem azért adott annyi szépet, hogy átvádoljanak most rajta véres, ostoba feneségek.
Oly szomorú embernek lenni, s szörnyűek az állathős igék, s a csillagszóró éjszakák ma sem engedik felettetni az ember szép beszőtt hitét. S akik még vagytok, őrzőn, árván, őrzők, vigyázzatok a strázsán. Kedves közönségünk, további vers és próza összeállításaink a Magyar Művészeti Akadémia értékvilágához közel álló, kiemelkedő írók, költők munkásságát idézik meg. Így önéletrajzi feljegyzéseinek egy részletével idézzük fel a 100 éve született kossuthdíjas író, drámaíró Hubay Miklós alakját és munkásságát. Majd a szintén centenáriumát ünneplő kossuthdíjas Mészői Dezső, a Magyar Művészeti Akadémia indulásának tanúja, író, műfordító verseiből hallunk összeállítást. Talán az önök körében is egészen biztos, hogy ismert, vagy nagyon sokan emlékezünk úgy rá, hogy nem csak jelentős esszéista, műfordító és irodalomelemző volt Mészői Miklós, hanem a hajdani Lyukas Óra című irodalmi ismeretterjesztő műsor humoráról, mesélő kedvéről híres szereplője is.
Ezt is megpróbáljuk egy picit ideidézni ma este. Hubay Miklós önéletrajzából. Csak ugyan büszke lehettem rá, hogy a főutcán lakunk a szép hársfasorral. Minden jelentős dolog az ablakunk alatt történt. Amikor diáktüntetés volt, távoli tartományokból hozták a tüntetőket a külön vonatok, mi leeresztett redőnyök mögött a földön hasalva hallgattuk a hulló üvegtáblák zaját, meg a fenyegető kiabálásokat. Ez az első leckém abból, amit úgy hívtak akkor, hogy államnyelv. Megtanulhattam, hogy hogy mondják államnyelven azt, hogy magyar, hogy zsidó, hogy halál. Ettől kezdve a hársfasor megunhatatlan szenzációja és bámulatunk tárgya lett. Vajszlovics Emil, a legendás szállodás. Főként azt lestük, hogy emelje meg fehér, kemény szalmak alapját, és így megláthassuk ritka, fekete, festett haja alól kivillanni ezüst lemezzel toldott-foldott koponyáját, amely arról tanúskodott, hogy a kiránduló diákok annak idején nem csupán kirakat és ablaküvegeket törtek be. 20 év múlva, amikor egy időre várad, megint Magyarország lett, Vajszlovicsnak megint betörték a fejét. Nyitott bicskával akart szállójából kiverni egy randalírozó tiszti társaságot. Ettől kezdve nem tekintették őt többé magyar nemzeti hősnek. Különösen büszke voltam a maradék utcai szobánkra. Nagy nevetések közt sokat idézgettük azt a mondatot, amit egy rokon nénitől hallottunk, aki hozzánk belépve, elragadtatva így kiáltott föl. Ilonám, ezt az ablakot kiadhatod Páholynak. Tudtuk, hogy csak ugyan Páholyból látjuk a világot. Dívány párnát tettem az ablak párkányára, hogy kényelmesebben könyökölhessek ki a történelemre. Az új nemzeti ünnepeken fáklyákkal vonultak el odalent a katonák, és minket is előre értesítettek, hogy el ne mulasszunk az ablakba szőnyeget és égő gyertyát kitenni. Arról persze fogalmam se volt, gondolom anyámnak se, hogy az ablak alatt a hársfasor már halhatatlanul él egy versben, azokkal a vasúthoz futó kocsikkal. Mégis a lélegzetem is eláll, ha arra gondolok, hogy milyen közel volt akkor még Adi. Ha csak az 50. évét megéri, már láthattam volna őt nyitott konflisban az ablakunk alatt, ahogy megérkezik az érmelléki vonattal, vagy megy a kolozsvárihoz csúcsára indulóban. Az első író, akit az ablakból láttam, asszony volt, Pálfiné Gulácsi Irén. Ő a Schlauch téren lakott, mi a Schlauch térrel szemben. Ha a városba jött, vagy ha hazatért, el kellett mennie ablakunk előtt. Gyakori látása nem csökkentette áhítatomat. Hírneve pedig akkoriban alig volt, még nem fedezték fel Zinger és Wolfnerék, hogy bestseller regényeket is tud írni. Hamu eső volt a címe egy divatos regényének, otthon is elismeréssel beszéltek róla, bár ismerőseim közül senki se olvasta. Engem érdekelt volna, hogy milyen lehet, ha hamu esik az égből, de én akkor még nem tudtam olvasni. Honnan vettem hát azt a csodálatot, amellyel az írónő lépteit lestem az ablakból? Azt hiszem, a nyelv féltése tanítgatta meg azokat is az írók becsülésére, akik addig semmibe se, vagy csak szórakoztatás számba vették az irodalmat. Váradon, a Körös parton. Domokos László volt a nevelőapám, bíró volt ő is, szelíd és szigorú. Alsós gimnazista lehettem, amikor már hallottam tőle, a becsvágy, a büdös becsvágy, az meg fogja rontani az életedet. Nem csappanó bámulatom tárgyát egyszer egy ősz emberrel láttam együtt. Vagy olyan kesehajú volt, ezért fehérnek tűnt. A város felől jöttek. Tél volt. Anyám is odajött az ablakhoz. Itt van Váradon Móra Ferenc. Biztosan ő lesz, mondta. Némán figyeltük a csukott ablakon át, ahogy beszélgetve elmentek a túlsó oldalon, a havas hársfák alatt. Ahol a főútról a Schlauch térre levisz a kissé lejtős járda, az ősz férfi karját nyújtotta Gulácsi Irénnek.
miért volt ez olyan emlékezetes pillanat nekem 4-5 éves koromban? Csak azt tudom magyarázatul adni, hogy megilletődtem a nagy emberek jelenlététől. És hogy épp akkor láttam őket, amikor tétova lábbal és egymásba kapaszkodva imbolyogni kezdtek jó 10 méter hosszú, simára gyalult, életveszélyes csúszkapályánkon. Igen, főként az a gesztus, hogy egymásba karoltak a síkos lejtős járdán. Akkoriban én úgy tudtam, hogy csak férj és feleség karolhat egymásba, és úgy lépegettek csak ugyan, mint a házastársak, de nyilvánvalóan egy másik összetartozás jogán, amelyről én addig nem hallottam. Lám, így támogatják egymást a magányos nagy emberek, ilyen megható figyelemmel, nem törődve az előítéletekkel. Ők is milyen esendők, milyen halandók, erre éreztem föl ott a dupla ablak mögött, és milyen ügyetlenek, ha a friss hó alatt rejtőző, tükörfényes jégpályára lépnek. Szorongásom testi épségükért nem volt mentes a bűntudattól. A sok csicsonkázással én is segítettem nyaktörővé tenni azt a lejtőt. A Szent János utca végén, közel a Garasos hídhoz volt egy fűszeres, Feketének hívták. Bár nem tudom miért, de bizonyos dolgokat nála és nem a közeli Poppernál vásároltunk. Így például befőzéshez a süvegcukrot. Elég messze esett tőlünk, de szolgálatkész fiúcskaként ugrottam, ha elhangzott otthon, el kell menni Feketéhez. Az utam oda a barátok templománál jobbra fordulva, a katonai kórház, majd a Szent József intézet kerítése mellett vitt, és aztán végig a Szigligeti utcán. Itt az egyik földszintes ház, amely előtt jövetmenet megállhattam, volt az én utam igazi célja. A márványtábla a házfalán. Az aranybetűs felirat. Betéve tudtam. Amikor még nem ismertem a betűket, anyámmal olvastattam. Tulajdonképpen ezen tanulgattam meg olvasni. És a becsvágy mérgét is itt szíttam először. Együtt a nagyra nőtt élet csodálatával. Még nem tudtam, mi a halál, de itt már a halhatatlanság légkörét érezhettem. Az aranybetűk csak erről szóltak. Bölcsőd itt ringott, így gyűlt ki az isteni szikra, a művészet egén lángoló csillag utóbb. A láng most kialudt, de kihad dicsfénye örökre. Míg magyar él. Meddig él a magyar, tessék mondani? Az anyám megszorította a kezem, mint mindig, ha valami veszedelmet érzett közelíteni, akár csak szóban is. Sokáig, mondta, de úgy éreztem, nem egészen biztos benne. Olvasta tovább. Neved, szent porod áldva leend. Odahaza aztán a bárdal feldarabolt süvegcukor csúcsa engem illetett. E semmi máshoz nem fogható édességet szürcsölve ültem az udvaron, kedvenc helyemen, a poroló állvány alsó keresztfáján, magyarországi utazást elképzelve ez volt a vonat. Robinson is itt vészelt át kis szigete nagy földrengését, és indiai óceánt átszelő cirkáló is, de most színház volt. Belülről még soha nem látott színház, ahol trónkövetelőkben, csikósokban és szökött katonákban, a címeket pár hallottam, gyönyörködhetem. Míg magyar él, harsogtam, és a színházam a halhatatlanság és a nemzethalál nagyszerű eszméi között nyiszogott együtt a verssel. Skandáltam, bár nem tudtam, mi az. Az emeleti erkéről Jolánka néni örökösen hidegvizes tömlőt szorítva lázas szívére lekiált: Micuska, ne ordíts! Egykori cirkálóm vitorlával és gőzzel már nélkülem hajózott tovább Ceylon felé. Lemondtam az első kapitányságról is. Színházam volt. Olyasmit kell tehát csinálnom, mint Szigligeti Eduárd. Döntöttem. Bár lehet, hogy mégis a szívbeteg néninek volt igaza ott fent az erkélyen, kissé túl korán és túl nagy hévvel mondtam föl a verset a drámai dicsőségről. Mészöly Dezső a Tirrén tengeren Kubai Miklósnak.
Kapj el tenger, ha tudsz. Tiéd vagyok egy pillanatra, de aztán csapok, rúgok, taposok, s úgy lovagolok vizet hátán, mint szilaj paripán, hullámzó prérin, Sioux indián. Folyts meg hullám, ha tudsz. A torkomat tajtékozón hiába keresed. Fehér habos szád, acsarók, pezseg. Hányódó tested csak alul marad. Vadállat vagy. De szelidítelek. Nem könnyű munka. Földobsz és levágsz. Sziklához csapnál. Most, ha nem vigyáz az idomító, egy rossz pillanat. A lélegzet riadtan fennakad, s diadalmasan bőg a vad. Kapj el! Halál! Ha tudsz. Lássuk, mit ér az életem. Egy nagy pillanatért nem hajítom-e oda koncadul. Majd lesz erőm, hogy még egyszer vadul, fenekedő sötét vizek felett, szájon vágjam vigyorgó képedet. Magyar triptihon, nem válaszolsz. Akrosztihon egy néhai államfogoly nevére. Horáció a szellemhez. Szólj! Marcellus. Lám neheztel. Bernardo. És halad tovább. Szellem el. Balogh szerencse packázott veled. Igazlátó, igazmondó magyar. Bolygó lidércként jár kísérteted. Ó, mondd, a föld, mely ápol és eltakar, irgalmas nyugtot most sem ad neked. Sötétben feléd tapogat kezünk. Te voltál az, ki aknás föld felett váltig jelezted, hol van most kiútunk. Áldott kísértet, szólsz, ha kérdezünk. Nem válaszolsz. És mi belépirulunk. Függetlenül, Akrosztihon egy néhai írótársam nevére. Csak szúnyogot, csak szőnyeget nekik, Katona József Bánkbán. Okosabb voltál minden okosoknál. Tovább láttál, mint a távolba látók. Te változó szelekkel nem forogtál, legyintettél, ha egy-egy volt barátod igyekezett az érre törni, jelvényt, kitüntetést szerezve gombjukába. Gőg nélkül fölényed égi jelként égett sötét szemedben. Mint hiába zizektek holmi szúnyogok, te itt azt példáztad, csak szőnyeget neki. Költők kara szól Akrosztihon egy börtön viselt versmondó emlékére. Meleg áramlat volt nekünk a hangod, egy lúdbőröztető kor tengerében nem voltak már útjelző parti fények, s hogy a szennyárvizet megúsztuk éppen, átvészelve a rettentő kalandot, riadt, helyezkedő keretlegények, országveszélytő regnálása közt is sötét mocsárrá duzzadt, lelki pest is levében ázva, mind terát figyelünk. Átszűrődött börtön falán a hangod, zenéje volt a bíztatás, hogy eltűnt lovunk a szárnyas mén, majd megkerül,
Ó, tengermélyről szóltál, emberül. Tilalom. Trisztán és Izolda. Az éjszigetén csak veled. És nem szabad, és nem lehet. Varázslatint, a perc szalad, és nem lehet, és nem szabad. Lidért kísért a balkonon, a fátyol függönyt elvonom. A város távol integet, küldi a bűvös fényeket. Az éjszigetén csak veled gyönyörködöm, és szenvedek. Már majdnem, pillám rebben, és a szenvedés egyszerre éltet, s öldököl. Vár, vár az öl, forró öböl, győz, győz a vágy, jól hallom azt, nyílt ajkadon sóhajt fakaszt. Egy szusszanás, egy mozdulat elárulja a titkodat. Bevallod így, önkénytelen, hiába harc s önvédelem. Már mindkettőnknek kárhozott, hogy nem lehet, hogy nem szabad. Milyen tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves közönségünk, idén lenne 90 éves, a 20. század egyik legjelentősebb költőnője, Széchy Margit, aki a dal műfaját a maga képére formálta, megújította. Verseiben, még legtragikusabb gondolataiban és érzelmeiben is mindig ott bujkált az irónia, a humor. Társával, férjével, Nagy László költővel egy jelentős lírakorszak meghatározói voltak. Széchy Margit egyszerre látta és láttatta a világot kívülről és belülről is. Büszke, megalkuvásra nem hajló karakter volt. Verseinek talán ezért sem árt az idő. Varázslatos megfogalmazásaiban, szókimondásában minden korszak fiatalsága magára ismerhet. Végül utolsó összeállításunkkal a 10 éve elhunyt Kossuth Díjas Gyurkovics Tibort idézzük meg, aki Makovecz Imre mellett a Magyar Művészeti Akadémia egyik alapítója volt. Színes, érzelmes, őszinteségükért is emlékezetes versei, reméljük, méltó módon zárják estünk irodalmi anyagát. A befejező zeneszámot pedig szintén a kitűnő kamara zenekara a Fate Quartet adja elő. Weiner Leo Ezdur vonós négyesének első tételét hallhatjuk majd tőlük. Kedves közönségünk, tisztelt hölgyeim és uraim, a folytatáshoz tartalmas időtöltést kívánunk önöknek, aztán az irodalmi gála után jó éjszakát! Széchy Margit utolsó részlet. Pünkös vasárnapján születtem, és az igazbeszéd tüzes ünnepéhez méltóan akarok magyar szóval élni. Sokat magammal, a várakozásban megvirradva, mint hajdan, vagyok ma is elemi része a népnek. Tündér biztonsággal lebegve golgotai porzenitben megsejtek, és megítélni áhítok mindent, ami bennünket nem szeretni, de megalázni, felhasználni, idomítani akar, és mindent, ami szárnyakat tarol. Hazám a porból való ének. Úgy néztem magamra mindig, ahogy csodára nézni illik. Csodára. Az ember fiára. Kezeire. Nyírott hajára. Európa madarai.
Jöttök-e rütallérosan, jegetlen égtájak felől, hogy az elhasznált levegőt énekké kifújja a csőr? Jöttök-e csalódott hadak, madarak, vándormadarak, legbátrabb írás sorai, Európa madarai? Így térnek eszmék foltosan a nagy menekvésből haza, elhagyva a tömegvadont, a féligértő évszakot, s eljő a világ tavasza, hull egyénekké a sereg, és már énekelni lehet, valakit vár a valaki, Európa madarai. Megtérő vándormadarak. Európa mit tartogat? Koldus az is, ki hű maradt, ki szárnyakkal söpört havat. Hímek, hímes sújtásosak, tojók, tollkötényságosak, rongyosan szállnak párzani, Szentbaka és áldott Mari, Európa madarai. Láz almákkal kongat az ág, július rikolt, nincs tovább, sokasítja a hold magát, üti erünket a Dunát. Most hóhérkodnak a kofák, rászkódnak az emberi fák, hullnak a súlyos éjjen át, férges János koponyák, kit Európának hívunk, óriás tálcán szikkadunk. Lüktet, nyüzsög kárhozatunk, s a fátlatlan forgóvilág körül hordozza a halált. De a sirató korai, Európa madarai, mert íme, látom, meghalok, s megszületek általatok. Akit a föld magához vont, lágytollakat táplál a hold, s fölemelkednek porai, viszik az ég madara. Vonzás Nagy Lászlónak. Kell lesz a kárhozathoz, az üdvösséghez. Kell lesz hangnak a némák körmenetéhez. Rozzant kocsmai székek, üvegek, képek, részek, seregek, minden megindul, érted? Vonzod az éhes létet, lényed a póráz, üdvösségre ki gondol, szavadra pályáz. Minden égbeli értkő melleden villan, fordul, énekre lobban, félelmes kínban. Ó, majd kitűz az ország, kénytelen vállal, bajban elhenceg véled, sajgó virággal. Szerelem, hadd nézzem édes arcodat, a szigorút, a régi drágát. Az elviharzott ifjúság, a nagy stílű angyal tanyáját, a cigány élettől gyötört, a marakodásoktól árvát. Hadd nézzem újból arcodat, a szigorút, a régi drágát. Eladsz-e? Elfogyasztol-e? Nem leszünk kevesebbek tőle. Elefántcsordára elég szívünk volt, marad még belőle, szent kezettől serettegek, de fölséges légy, mint az oltár, mert megítélem arcodat, mert ifjúságom társa voltál. Sanzon. Úgy kerestem én az igét, mint aki forgószélbe lép.
S még kínban, kében hány torog, mit bánja, rálel nekem még. Fekete bársony a sötét. Életem elszállt, mint az ég. Dereng hamvakkal homlokom, kioltott hittel álmodom. De hogy ilyen nyomorúság szólni, ilyen szomorúság. Ha csak megálmodtam volna, bármi inkább lettem volna. Lettem volna csöpp ősanya, kölykek tejteli korsaja. Sötét kuckóban tiszta nap, vagy csak szopnának őzfiak. Vállam noha füstös volna, kék palástal domborodna. Testem, a vézna motolla, drága látós bárány volna. Jaj, hogy engem kiárulnak, szívemre redves pénzt raknak, terméketlenné fogdosnak, kit vadásznak. Jobb a vadnak. A költő hallgatói. A haverok, kiknek konok, nagy szavakkal zenéltem, ma érzem, újra várnak rám a márciusi ében. Ám lehet, már csak drukkerek vasárnapi ricsajban, lehet elegáns emberek, át is néznének rajtam. Lehet, családos emberek, jankók vagy befutottak, lehet, szétzúzott arcukra lobogót borítottak. A haverok, kiknek konok, nagy szavakkal zenéltem, ma érzem, újra várnak rám a márciusi ében. Mészöly Dezső, Gyurkovics Tibor versei elé, drága Tibor. Belé vettem magam verses könyvedbe persze a közepén, és elsőnek az anyám a kertben vágott belém csontig, velőig. Most egy darabig nem is tudok tovább olvasni még verseket se, majd egy óra múlva folytatom, addig pedig megírom neked ezt a levelet. Engem 30 éves korában szült anyám, akkor kezdett tovább hordani, már karon, s hordott több mint 65 évig, mert 95 elmúlt, mikor végre letett egy küszöbre, hogy most már vegyen föl valaki más. Néha fölvesznek, tovább hordanak egy darabig, aztán újra letesznek. 65 évig senki nem fog többé hordani, akkor se, ha 100 évig élek. Igazi költő vagy. Anyanyelved a vers. Óriási dolog ez. Csak ennek köszönhető, köszönhetem, hogy ilyen levelet tudok írni most. Kezdem sejteni arszpoétikádat is. Te azokat nem tartod vérbeli költőknek, akik úgy haladnak egyre magasabbra, hogy Grádicsról Grádicsra lépnek, nem hagynak ki egyetlen lépcsőfokot sem. Te átugrasz egy-egy vagy két-három lépcsőt, úgy emelkedsz egyre ritkuló levegőbe. Jó volna néha megint beszélgetnünk, mint régen Szigligeten, vagy véletlen találkozásunkkor itt Pesten is, utcán, presszóban. Emlékszel, valahol a keleti pályaudvar környékén volt? Nagyon köszönöm a könyved. Ez már a karácsony nagybetűvel előjele számomra. Nem találtam itthon az egész házban se normális fehér levélpapírt, nem bánom, ha kiröhögsz is, ezért a fáradt rózsaszínért legalább nevetve fejezzük be
ezt a beszélgetésünket is. Ölel jó barátod, sőt jó olvasód, Mészői Dezső. Gyurkovics Tibor, anyám a kertben. Anyámra tiszta hó hull, fekszik a téli kertben, csak fekszik, mint az árnyék, csak nem átléphetetlen. Kitaszítom az ajtót, recseg a hó előtte, mint vad fekszik a hóban, kicsiny anyám lelőve. Taszigálom az ajtót, anyám fekszik keresztben, hajára tiszta hó hull, csak nem átléphetetlen. Már ki akarok jutni az alacsony szobából, itt fekszik anyám teste föltornyos hullva lábtól. Még egyszer ki a kertbe, a kristály tiszta hóba. A küszöb előtt fekszik anyám már évek óta. Hajára tiszta hó hull, fekszik anyám a kertben, lelőtt vad, napsütötte árnyék. Átléphetetlen. Álmom álmodnak megfelel. Álmom álmodnak megfelel. És ez a baj, és ez a jel, hogy össze-vissza simulunk, és álmodunk, és álmodunk. Már elhagynálak, mint a víz is elhagyja partjait, de érzi, hogy a víz felett álmaik összecsengenek, és bonganak a kék időn, az asztalon, a terítőn, rohamlik minden, mint a hang, belénk szalad a nagy harang, mi szétfeszít és egyesít, hogy fölemelés leszakít, és benned zengés bonga jel. Álmod, álmomnak megfelel. Szálfedi Bohóc mester dalai. Élő ember. Élő ember, élő ember. Nem szeretett még úgy, mint engem. Te szerettél, és én szeretlek. Élő ember, élő embert. Most, ha kiadnák a parancsot, meg kell halnia, hogy parancslod. Én vagyok az, aki meghalok. S te is meghalsz, ahogy meghalok. Most csak a fény van agyonvakító, egymást a gödörbe taszító. Ez már alig ember, ez már alig ló, egymást a gödör mélyébe tipró. Ha így szeretlek, ha így szerethetsz, ennek már vége soha nem lesz. Ez már csak fúló, fékevesztett futás a fájdalmas szerelemhez. Csókvers. És mi lenne, ha csókolnálak? Mert csókolnálak, ha csókolnálak. A végkifejlésig a bánat örömével csak csókolnálak. Amíg eltűnnél, csókolnálak. Amíg a válladon a szárnyak csókolnálak, kibomlanának. Fölemelkednél, madárszárnyak melegével csak csókolnálak, egekben lebegne a lábad, s én csókolnálak, csókolnálak. Ének. Hallom, hogy halkan énekelsz, a fogaid között dúdolsz, nem látom, csak az éneked, amivel beszűlsz és befonsz,
Csak lassan pergő hangjegyek fonják finom hálójukat homályos homlokon fölé. Hogy elborít a kábulat, hogy nem látlak, de kapkodok utánad végül, mint a vak a levegőben. Hogy a hang fényességében lássalak. Csak énekelj. Recseg a fény. Szemem hangoddal megtelik, mint zenével a vak szeme évezredtől évezredig. Istenem, ölelj meg engem, Istenem. Már föl akarom adni az örök ellenállást. Már meg akarok halni. Köszvényben és közönyben nagyon sokáig éltem, bódító tisztességben és tarkó szenvedésben. Vadász, vadásznak vadra figyelő úrcselédje voltam, miközben kaptak engem is puska végre. A füvön így rohantam, az erdőn így szaladtam, kapkodtam lábam, ám de a hitet megtartottam. Valahol meg kell állni, valahol meg kell halni. Valami könnyű réten akarok elfakadni. Az izmaim a télben, mint jéghúrok feszülnek. Úgy néznek a szemembe, ahogy a menekültnek. Nem félek a haláltól. Megállok vele szemben. De amikor lesújt rám, Isten, ölelj meg engem.
Thank you.